a sportolói karrier szempontjából a külföld kihagyhatatlan, és azt gondolom, hogy minden gyerek külföldre vágyik, hiszen ezért kezd el sportolni. Persze vannak itthoni álmok is, amiket meg akarnak valósítani, de hát mégiscsak egy külföldi szerződés, sportolási lehetőség azért az sokat jelent. Én azt gondolom, egy szülőnek az a feladata, hogy én csak a gyerekét egy hosszú úton, ami minél több jó élménnyel fogja meg gazdagítani, és egy ilyen kiváló emberi fogja fejleszteni. Én nagyon becsülöm azokat a családokat, akik úgy döntenek, hogy a gyerek érdeke miatt feladják az itthoni létüket, és elmennek, mert az itthoniak nem tudják azt, hogy ez micsoda nagy ráfordítás. Egyrészt anyagilag új lakást kell keresned, új bankkártyát, új munkát kell vállalnod, akár még a saját képzettségeden aluli szinten is, vagy a gyereknek új iskolába kell menni, új közegben kell lennie, nem beszélni a nyelvet, de barátkoznia kell, és azért ez egy kisgyerektől nagyon-nagyon megterhelő, főleg úgy, hogy közben még teljesen ilyeske, hogy a csapatában maradhasson, amire a család föltette az életét. Több úton lehet eljutni külföldre. Az első lépés, azt hiszem olyan 9 éves lehetett Bálint, amikor az AC Milan budapesti táborában ez egy fizetett tábor volt, kiválasztották, és egy hétre meghívtak két másik magyar kisfiúval egy olyan rendezvényre, ahol a világ különböző Milán táboraiból kiválasztott egy-két gyereket is meghívták, és ez egy hatalmas nagy élmény volt számára. Maradva Olaszországnál, ugyancsak egy fizetett Juventus Summer Campben vett részt, ami azért is volt érdekes, mert olyan edzőkkel dolgozott együtt a Juventus mezében, ami egy kisgyereknek azt gondolom egy nagyon nagy emlék és mondjuk egy motiváció. Volt egy időszak, amikor a FC Basel érdeklődött iránta, és elmondhatjuk azt, hogy 10 évesen egy hetet eltöltöttünk gyakorlatilag meghívott vendégként az FC Basel akkori csapatában. Ezzel is próbáltam hozzátenni, megvalósítani azt az álmot, hogy külföldön minél több helyen Bálint megjelenhessen. Aztán meghívott minket a Manchester United nyári iskolája. Sajnos a tábor az elmaradt, de a szervezők Bálintot külön meghívták egy mérkőzésre. Elmentünk az edzőtábor, megmutatták, találkozhatunk Louis van Gaallal és Megannyi sztárral, és azt gondolom, hogy összességében ezek az emlékek hozzátettek azért Bálinthoz. Nem azt gondolom, hogy csak szakmai oldalról, de mégis rálátás, érzés, meg motiváció, az újdonsághoz való alkalmazkodás és meg egy minden más területen. Aztán életünkben eljött a családi okok miatti váltás, ezért először Frankfurtban ment Bálint, ahol értelemszerűen az Eintracht Frankfurtnál megpróbálkoztunk egy próbajátékkal, és bár nem volt egyértelmű, hogy neki ott kell maradnia, a Frankfurt segítségével eljutottunk ahhoz a csapathoz, ami lakóhelyhez közeli volt, és bekerült egy jegyzettömbbe gyakorlatilag, nevezzük így. Aztán egy év múlva költözni kellett, mert a családi döntés ezt indokolta, és Stuttgart mellé kerültünk. Ott a VfB Stuttgart fiók csapatához, az SSV Reutlingenhez, és az SSV Reutlingenen keresztül pedig kiválasztotta a VfB Stuttgart, és voltunk ott is egy hetes próbaedzésem, ami azt gondolom ugyancsak hozzátehetett valamilyen szinten azért Bálinthoz, illetve jó eső érzés volt az a visszacsatolás, hogy miután kiválasztották őt erre a próba hétre, hogy valamit gyakorlatilag akkor azért jól csináltunk, és biztos, hogy benne, hogy tett a gyerekhez. Aztán persze volt egy elhivatott apukája, aki, bár akkor még ugye Frankfurtban voltunk, és Frankfurt-Dortmund távolság elég nagy, de egyszer kirándulás alkalmával nem is tudom, hogy hogyan, gyakorlatilag ez egy varázslat volt, lehetőségünk volt egy hetet eltölteni a Borussia Dortmundnál. Nem hívták, de ugyanakkor bekerültünk, és miután nem így működik a scout rendszere a Borussia Dortmundnak, ez egy óriási nagy varázslat volt, hogy mi hirtelen ott álltunk magunkat a Dortmund környékén. Egy hetet eltöltött, nagyon kellemes emlék volt, és elmondhatja Bálint, hogy onnan is szerezhetett tapasztalatokat. Azt mindenképpen szeretném elmondani, hogy aki megpróbálja külföldet, az egy bátor ember. Mert a gyereknek szüksége van arra, hogy külföldön is kipróbálhassa magát, ugyanakkor ez egy hihetetlen nagy kihívás számára.
mert az itthoni életét feladja, barátaid, bekerül egy olyan közegbe, ahol nem ismer senkit, ahol már kialakult kapcsolatok vannak, a nyelvvel kell barátkoznia, és miközben Bálint például Stuttgartban már iskolába járt, és a kinti oktatásban is részt vett, én mellette tanítottam neki a magyar magántanulói tananyagot, és ez a kettő együtt annyira leterhelte a Bálintot, hogy, és ez még hozzáteszük a sportot, hogy gyakorlatilag egy nagyon nehéz időszaka volt. De ez már a következő rész tartalma lesz, a tanulás.